Hát megmondom az őszintét, annyit keresek, hogy naponta annyit keresek, hogy eltartom a családomat. És ezek a kis csomagok nagyon sokat segítenek, nagyon-nagyon sokat segítenek, mert erre se kell kiadjon a család, erre nem kell kiadjon a család, és amit keresek, ugye az elmegy minden nap, ez meg plusz. Szóval marad egy kis pici tartalék. Ez nagyon jó, kell is, és nagyon szépen köszönjük. Szociális pontunk 2013-ban kezdte meg a működését, közel 10 éve. Az egyik egyesületi tagunknak köszönhetően egy magánházban létesült először az intézménynek a székhelye. Utána tavaly költöztünk át ebbe a Móricz Zsigmond utcai épületbe, augusztusba. Azért tartjuk kiemelkedően fontosnak itt a szociális pontnak a működését, mert nagyon sok hátrányos helyzetű család él, és szükségük van a szociális megsegítésre. Hát három unokát nevelek egyedül, igaz már nagyok, de ugyanolyan sok szükség van nekik, akár étellel, akár ruházattal, mint ahogy ha kicsik voltak. Mert sokan azt mondják, hogy a kicsikkel sokkal nehezebb. Nem, a nagyokkal még nehezebb. Hát hónaponként biztos, hogy kapunk innen az iskolától is, és a nagycsaládos klubjától ott kenyeret szoktunk kapni. Ott van mikor két hetente, de nem mindig, van mikor csak egy hónapban egyszer. Nagyon jó, hát én beosztom, mert főzök. És akkor mindig valamihez valamit kapcsolok, hogy meglegyen a leves, a második, vagy éppen a hús hozzá. Jelenleg mintegy 100-150 családdal vagyunk kapcsolatban, Csakorosházán és környékén. Hát sokfajta, sok rétegű szociális, mentálhigiénés munkát végezve közöttük, mindig együttműködve az orvosházi iskolánkkal. Az utóbbi két évben még nagyobb jelentősége volt az élelmiszeradománynak, mert a pandémia miatt nagyon sokan elvesztették a munkahelyüket, és egyre többen fordultak hozzánk segítségért, és ugye ez folyamatosan azóta is fönnmaradt, mert ugye most ezzel az élelmiszerdrágulással szintén nagyon-nagyon sokan felkeresnek minket, hogy alapvető élelmiszerekben tudjuk segíteni nekik a mindennapjaikat, mert nagyon nehezen élnek meg nehéz anyagi körülmények között élnek a családok. Egyre inkább foglalkoztat minket az, hogy mielőtt nagyon segítenénk, hát fogadjuk el egymást, éljünk olyan közösségben, ami nem arra épül, hogy van a segítő és a megsegített, hanem vannak azok, akik hát mégiscsak egy közösség, akár polgári közösség tagjai, vagy helyi városi közösség tagjai, akik számíthatnak egymásra és tanulhatnak egymástól. Nem pusztán az a kérdés, hogy mi mit tudunk segíteni azon, hogy hogyan integrálódjanak, hanem hogy tudnánk ellesni tőlük ezt, hogy könnyedén sétálnak, úgymond kultúrák között, hogy alkalmasint nem az a kérdés, hogy hova integráljuk őket, hanem ők maguk. Az a híd, akiktől alkalmasint nekünk kell tanulni, hogy tudjunk mozogni, egyszerre identikusan és otthonosan olyan környezetben, ahol döngölt padló van, és olyan környezetben is, ahol pedig ledek fénylenek, és a felsőoktatási intézmény eszköztára is